Én vagyok Laura. Én Tamás. Én pedig Máté. És mai vagyunk a Szuper 3-as. Igen. Nagyon örülünk ennek a szép időnek, meg hogy Balatonon, Szárszón vagyunk. Holnap meg megyünk a Lejlei strandra, ott is lesz majd egy csomó videó. Ott majd belevágunk a lecsóba. Ja, nagyon örülünk neki, mi is. Olyan, mint a tengerpart. Ja. És ez az első YouTube-os videónk is, Kezdő videó. Kezdő videónk, igen, ahogy mások szokták mondani. És izgulunk. Ez egy bemutatkozás videó lenne. Igen. Mert nem akartunk egyből holnap a Lejlei strandról jelentkezni. Igen, ezért egy bemutatkozó videóval kezdünk, és nagyon örülünk neki, hogyha csomó lájkot fogunk kapni, és feliratkozót. De meg, ha még szeretnétek, írhattok nekünk, hogy mit csináljunk a következő videóban, mert már ti sok videót láttatok, és még azt linkbe írjátok le, igen. Hogy meg lesz kérdezfelelek igen, videó. meg hogy ti kértétek videó, nagyon örülünk neki, hogyha elnézést kérünk előre, hogyha nem 2 hetente vagy hetente fogunk új csatornát felrakni, de nem mindig találkozunk, hiába vagyunk unokatestvérek. Igen. Igen. Ja, és akkor elmondjuk ilyen szokásainkat, hobbiainkat. Hülye szokásainkat. Igen. Meg nekem abban rengeteg van. Máté kezdi. Máté. Oké, nekem az, de hogy mit szeretsz, meg ki a barátod? Én sok lányt szeretek. Gondoltuk. De van kishúgom, azt nagyon szeretem. Ő azt hiszem 1 éves múlt. Úgy hívják, hogy Nikol. Úgy hívják, hogy Nikol. Ő nagyon cuki. Őt szerintem nem fogjuk videóba bemutatni, csak hogyha valami... Lejlei strandon majd láthatják. Hát szerintem igen. Pár cuki kis videót róla, nagyon örülni fogunk, hogyha cukinak tartjátok. Na, és még barátaim nagyon sok van. Nem idevalósiak vagyunk, mi Sajmáriak vagyunk. És nagyon örülünk, hogy tudunk jutni ide a szép Balatonra és a szép nyaralónkra. Most éppen... De mondd a lényeget, hogy mit szeretsz csinálni. Mit szeretek csinálni nekem? Én nagyon szeretek focizni. Egy csapatban is játszok, a Solymár S csapatba. És hülyes szokásaim, az a baj, nagyon sok van. Most is lenn voltunk a Lángososnál. Láttam egy szép lányt, és akkor Laura rámutatott, hogy nem tetszik neked. Én meg mondtam, hogy persze, és akkor én mindig fütyülök. Aztán utána fütyülj. Igen, én nem tudok úgy meglenni egy lányon, hogy nem fütyüljek. Ja, és akkor, amikor lementünk a Laurával a biciklivel, mert a Máté nem akart jönni, akkor egy ilyen lány, tudod, leültünk inni, akkor egy lány így nézett, ő. Tényleg? És így mutogatod nekünk, hogy meg ilyeneket mutogatott, már ránéztünk. Ja, és hallod, így kivette a rollert, ment egy kört, és visszatette a kocsiba. Ja, ez kemény volt. 3-an voltak. Ja. Na, Tamáska, te folytatod? Hát, most már egy kicsit eltértem a focitól, inkább a horgászat érdekel. Igen, már horgászni. És éppen nem voltunk az előbb enni, és akkor éppen levittük a úszót. Horgászbotot. Tudjátok, mi az az úszós bot? Hát szerintem juthabosok nem ezzel foglalkoznak. De horgászbot úgyis. Levittük, és akkor így a fára fölakadt. Beakadt a nádba, húzom, mondom, kapás van, és tüss. Milyen majommalra vadásztatok? Ja. Bazd meg, csináljuk újra. Lianna! Elkapni! Ide nézzetek, ezt fel fogom tenni a YouTube-ra. Kérdétek, ez a 3 balom elszaladt a liusra kergetni. Én pedig itt láttam egyedül a kamera előtt. De ez nagyon tetszik nekem. Társ, nem kikapcsolt! Ez volt a fő rész! Na, ez volt a fő bakink, császtak, ennyi volt, majd holnap folytatjuk Balaton Lellén. Csá! Hello! Hello!